Oroszország is elmondhatta az ENSZ közgyűlése előtt, hogy mit gondol az ukrajnai háborúról. Szergej Lavrov külügyminiszter azt állította, hogy Kijev folyamatos provokációja után nem volt más választásuk, mint az invázió. Felsorolta, hogy mennyi visszaélést követel a fronton az ukrán haderő, majd arra kérte a nyugatot, hogy ne terjesszen orosz ellenes ideológiát. Az Oroszország elleni uszítás már groteszk méreteket ölt. Nyugaton már attól sem rettennek vissza, hogy hazánk katonai megtöréséről és Oroszország elpusztításáról beszéljenek, mondta Lavrov. Szombaton az orosz hatóságok 32 városban több mint 700 tüntetőt tartóztattak le, mind a részleges mozgósítás ellen tiltakoztak. Vlagyimir Putyin elnök szombaton aláírta a büntető törvénykönyv módosítását. Ez szerint 10 év börtön is járhat annak, aki megtagadja a szolgálatot, vagy a fronton megadja magát. A mozgósítás óta a 6 köteles orosz férfiak tömegével hagyják el Oroszországot.